Az eseményen előbb Csüncsang Liu, a Borsodkem ZRT vezérigazgatója köszöntötte a megjelenteket, aki beszédében örömét fejezte ki, hogy a cég 79 millió euró értékű hitelt vehet igénybe a Magyar Fejlesztési Banktól, melynek köszönhetően tovább fejlődhet a vegyi üzem. Az újonnan megvalósuló fejlesztés kapcsán Bernát Tamás, az MFB ZRT elnök vezérigazgatója kiemelte, a bank számára fontos az egyedi, innovatív projektek támogatása, finanszírozása. Valójában ez egy rendkívül jól működő, nagyon nyereséges és nagyon nagy cég. Úgyhogy ilyen értelemben föl lehet tenni a kérdést, hogy a fejlesztési bank miért pont ez emeli az ügy mellé áll. Most azért, mert alapvetően itt egy olyan forrást tudunk behozni Magyarországra, aminek az eredete Kína, aminek az eredete a magyar miniszterelnök és a kínai miniszterelnök között 2011-ben megkötött 1 milliárd eurós keretről szóló hitelszerződés, amelynek ez a mai alkalom tulajdonképpen az első konkrét megvalósulása, és azt gondolom, hogy ez jelez is valamit abból, hogy a Magyar Fejlesztési Bank aktívabb, dinamikusabb, gyorsabb működést szeretne megvalósítani. Tehát a 2011-es keretből most ennek a hitelszerződésnek, a 79 millió euró mértékű hitelszerződésnek az aláírása az első nagy lépés. Az MFB nyújtotta hosszú lejáratú hitel segítségével a Borsodkemben egy környezettudatosabb, energiahatékonyabb és gazdaságosabb eljárás váltja fel a régit, így nem csak egy modern membráncellás klórüzem épülhet meg, de összességében is eredményesebb cégműködés érhető el. Az új beruházás nem csak a Borsodkem valamennyi termékének alapanyagául szolgáló klort biztosítja, de jelentős marónátron termelési kapacitást is jelent, amelyet döntően az exportpiacokon értékesítenek. A társaság teljes árbevétele 2016-ban 1,4 milliárd euró, ennek közel 70%-a export, míg adózás utáni eredménye 115 millió euró volt, mely több mint duplája a 2015-ös eredménynek. A kínai tulajdonos 2012 és 2016 között a Borsodkemben 216 millió euró, vagyis több mint 65 milliárd forint értékben hajtott végre beruházásokat. Ezek magukban foglaltak környezetvédelmi, energiahatékonyság fejlesztésére irányuló, illetve termelőkapacitások növekedését szolgáló projekteket egyaránt. Az MFB által nyújtott finanszírozással most megvalósuló beruházás hosszú távon járulhat hozzá a Borsodkem növekedésének fenntartásához.